Sziasztok! A nevem Milad. Budapesten élek a feleségemmel. Szoftverfejlesztő vagyok az EPAM-ban, mint sokan mások. Dolgozok egy projekten is, mely a jelnyelvet fordítja írott szövegé. Mivel egyébként én is siket vagyok, de nem süket, Ákos segít nekem, és lesz most a hangom. Akik még nem találkoztak olyannal, aki nem hall, gyakran zavarba jönnek, hogyan viselkedjenek, hogyan szólítsák meg, hogyan artikuláljanak, hova nézzenek. Ez olykor vicces, vagy akár kényelmetlen szituációhoz is vezethet. Ebben szeretnék most néhány példán keresztül egy kis segítséget nyújtani. Ákossal is találkoztunk egyszer, a lift előtt, ellenkező irányba mentünk. Láttam, hogy észrevesz, nem tudta, hogy köszönjön, ezért csak tanácsoló bambán vigyorgott egyet. Ehelyett egyszerűen így köszönhetne. Ha pedig elköszönünk egy találkozó végén, azt így teheted meg. Vagy majd találkozunk. Ha éppen nem feléd fordulok, és szeretnéd felhívni a figyelmed, akkor értsd meg a vállam. Két fontos dolog. Az egyik az igen, és a nem. Ha közösen nézzük a monitort, és azt szeretnéd, hogy vigyen fölfele, balra, fölfele, jobbra a képet, akkor egyszerűen mutasd az irányt. Egyszerű, igaz? Igen. Ügyes vagy, gyorsan tanulsz. Ha beszélsz hozzám, akkor nem kell felemelned a hangod, artikulatlanul kiabálni, elég, ha szépen, lassan ejted a szavakat. Vannak siketek, akik tudnak szádról olvasni, de persze csak akkor, ha nem takarod el a szádat. Bocsánat. Segédeszközöket is használni. Itt kettőnek van telefonja, tudunk szerezni papírt, tollat, hogy a táblánál is leírhatjuk a gondolatainkat. De persze csak akkor, ha látom a szádat, akkor tudom, hogy beszélsz hozzám. Bocsánat. Ha írásban kommunikálunk, maradj türelmes. A telefonunkat simogatjuk egyébként is, üzeneteket váltunk vele. Menni fog közöttünk is. Nem mondd, hogy nem érdekes. Engem érdekel, mit mondasz. Amit most láttok, ez a magyar jelnyelv, ezt használják egész Magyarországon. Szívesen mutatok nektek néhány fontos kifejezést. A köszönést már ismeritek. Szia! Jó napot! Ha távoztok, viszontlátásra. Viszontlátásra. Ha kíváncsi vagy, hogy minden rendben van-e, jó vagy? Minden rendben? Kell orvos? Ha inkább leírod, akkor várj, leírom. Ha szól a sziréna tűzjelző, baj van, veszély van, menjünk. Egy fontos gondolat a végére. Ha valakinek szólsz, de nem válaszol, próbáld másképp felhívni a figyelmét. Valószínűleg nem bunkó, hanem nem hall. A sikettség nem látszik, és az értelmet sem befolyásolja. Ha érdekel bővebben a téma,
akkor kérdezz nyugodtan. Az interneten számos jelnyelvi oktatóanyagot találsz. Megéri, hiszen ez is egy újabb nyelv, amit meg lehet tanulni. Köszönöm, hogy figyeltek. Szia!